Sziasztok! Én Noémi vagyok. Én meg Samu. És nem olyan rég kitöltöttünk egy posztot, hogy kérdezzetek, és még válaszolunk rájuk. Nagyon sokan kérdeztétek, hogy hány évesek vagyunk. Én 2006-os vagyok, tehát 12 éves vagyok. Én meg 14. És még volt egy ilyen kérdés is, hogy hányadikosok vagyunk. Én 8-as vagyok, Naim pedig 6-os. Ki a kedvenc mesehősötök? Az én kedvenc mesehősöm talán SpongeBob, vagy a Rick és Mortyból a Rick meg a Morty. Én nem tudom. Viktória pap kérdezi, hogy tudsz-e görkorizni, és mindketten tudunk görkorizni. Igen. Zsanett Juhász kérdezi, hogy ti tesók vagytok, vagy barátnő? Hát egyáltalán nem barátnő, tesók vagyunk. Viktória Kotka kérdezi, hogy tudtok talajon előre szaltózni? Ha igen, lesz tutoriál? Vagy hátra szaltózni talajon? Hát trambulinon már van előre szaltó, meg hátra szaltó tutoriál is, de igazából szerintem talajon is ugyanúgy kell. Csak több lendület kell nyilván. Az első naptól számítva sok idő volt, mire ment az előre vagy a hátra szaltó? Hát a hátra szaltó Az később tanul. Igen, azt később, de az előre szaltót szerintem miután megkaptuk, azután egyből próbálgattuk már. De először emlékszem, hogy Noémnek sikerült talán talpra érkezni valami véletlen folytán. Aztán nekem is. Igen. Kié volt az ötlet, hogy videózni kezdjetek? Hát senkié, csak Nem úgy, nagyon volt ötlet. csak úgy kialakult, hogy végül videózni kezdtünk. Hol laktok? Budapesten. Timi Márton kérdezi, hogy mi a kedvenc állatotok? Hát nem tudom. Na, nekem minden esetre a tigris. Mi van? Van-e nagyobb vagy kisebb tesótok? Nincs. Bár szeretnénk, de nincs. Történt már balesetetek? Hát igazából ilyen nagy, hatalmas, hogy eltört volna valamink, olyan nem csak. Hogy igazából mi mindig csak azt csináljuk meg, amit megmerünk, és amiben biztosak vagyunk. Csak olyat csinálunk, amit tudunk, vagy majdnem tudunk. Mark Gruber kérdezi, mi inspirált a videózásra? Hát igazából, hát egyszer kitettem, vagy hát apukám felvett egy videót rólam, és kitettük nyilvánosra, és nagyon sok nézettség jött rá, és aztán így kitettünk több videót, és aztán így elkezdtünk videózni, tehát így. Mi a kedvenc filmetek? A Batman Sötét Lovag 2, amiben a Heath Ledger-ös Joker van. Igazából a Gyűrűk Ura. De egyébként még a Bosszúállókból is az összeset így szeretem, tehát azok is. Botont Hermes kérdezi, hogy ti csak magatoktól, vagy valahol tanultátok is ezeket a nehéz ugrásokat? Hát én igazából szertornázom, de egyébként van, amit otthon tanultam, de a legtöbbet szertornán. Hát szerintem elmondhatjuk azt, hogy én nekem például úgy volt, én szertornáztam egy ideig, most már nem, hogy én a legtöbb trükköt azt otthon tanultam meg, vagy a trükk alapjait, és a szertornában meg sikerült egy kicsit formálni ezeken az ugrásokon, hogy úgy menjenek, mint ahogy most. Ki a jobb tanuló? Orsos így kérdezi. Noémi elég sok mindenből dicséretes, meg ötös, és kitűnő tanuló. Én meg csak simán jó tanuló vagyok. Igen. Milyen torna gyakorlat a kedvencetetek? Hátraszaltó, flip, ilyesmi? Az itt a csók kérdezik. Nekem nincs kedvencem, én mindet szeretem csinálni. Hát nem tudom, nekem a hátraszaltó a kedvencem. Azt szeretem a legjobban beadni. Mészáros Ágnes kérdezi, hogy mely földön a szaltó? Hát igazából a hátraszaltó az még nekem is megy, persze puha talajon. Igazából infiben annyira nem merem meg ilyen betonon. Én hátraszaltót tudok, bár nem mindig sikerül egyébként. Előre szaltót meg ugyanígy vagyok, de azt csak nekifutásból tudom. Lin Hajducki kérdezi, hogy hány évesek vagytok? Azt mondtuk már. Mit sportoltok? Én szertornázom, meg táncolok is. Igen, én pedig jégkorongozom. És hány éves sportoltok?
Hát szertornázni én 4 éve járok, Igen, 4 éve jársz, és azelőtt még ritmikus gimnasztikáztam 4 évet. úgyhogy 8. Igen. Én pedig 8 éve jégkorongozom. Mennyi időt töltetek tornázással? Hát van, hogy igazából nem sokat, mert lakásban lakunk, és igazából nehéz trambolinozni. Ugye nagymamánknál van a trambulin, egy héten 2-szer minimum szoktunk menni a nagymamánkhoz, és ott szoktunk trambolinozni, csak nem télen. Nyáron nagyon sokat vagyunk ott, a legtöbbet ott töltjük, mert ott van a medencénk is. Mert egyébként régen ott laktunk, csak már elköltöztünk, de ott lakik a nagymamánk, szóval tudunk oda rendszeresen járni. Ja. Szereted a tevéket? Igen! Nem. Én szeretem. Jól vagy rosszul döntöttetek a videózással kapcsolatban? Hát mi szeretjük csinálni, szóval. Igen. És nem volt olyan rossz. Hát nem, mert nem nagyon tudunk arra beszélni, miért lenne rossz. Igen. Ha ez benne lesz, akkor megnézem az összes videótokat, ezt mondja Lívia Katona. Na hát van egy pár videónk, úgyhogy akkor kezdheted is. Noémi, te hogy csináltad meg az egyik videóban a rundelszaltót? Hát, hogy csináltam volna? És ugye lesz trambolin trükkös videó? Hát lesz. Hát az a olyan videófajta, amiből sokan szoktam csinálni. Ez a specialitásunk, hogy lesz. Igen. Szabolcs Szemán kérdezi, mi a célotok a videózással kapcsolatban? Ezt csak szórakozásból csináljuk, szóval szerintem... Nem nagyon van célunk, igen. Cinder Ildikó kérdezi, melyik állattól félsz a legjobban? Én a kígyóktól. Talán. Én is szerintem, mert az olyan ijesztő. Lara Bogara kérdezi, hogy mi a kedvenc színünk, nincs kedvenc színem, hány évesek vagytok? De nekem van kedvenc színem. Na mi? Vagyis 3 kedvenc színem van. A kék, a zöld és a lila. Lehet egy kérdésem? Ha bemondanátok a nevem, álmom válna valóra. Lara Bogara, vagy Bogara Lara, nem tudom. Ha szeretnétek, hogy válaszoljunk a kérdéseitekre, akkor az kérdéseiteket tegyétek fel a kommentben, mi válaszolni fogunk rájuk. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok!